kellemes hajnal kettőt kívánok mindenkinek, mert biztos vagyok benne, hogy valaki akkor is hallgat minket. Mikor máskor hallgat, nem? Hát nem. Én hát, csak hajnal kettőkor hallgatok podcastot. Én is, főleg két gyökeret a képen próbál valami értelmeset kihozni napja után itt a filmekből és sorozatokból. És akik szeretik az ananászt mellékesen. Ananász nagyon jó dolog, csak most iszonyat drága. Úgyhogy most éppen pomelón élek. Yeah. Best I can do. Jó alternatív. Igen. Nem számítottam erre az információra. Most éppen ilyen kedvem volt. Nem bánom, csak mondtam. A mai adásban alapvetően két közös pontunk lesz. Egy Star Wars sorozat, Skeleton Crew, amit már korábban megemlítettünk, azt még spoilermentesen, igazából az évad még nem ment le. Az adás felvételekor, mert igazából már amikor az adást ki fogjuk tenni, ugye a Skeleton Crew-nak, annak az egy évadnak igazából vége van, úgyhogy arról tudunk beszélni mind a ketten, valamint a majomemberről fogunk beszélni, a Betterman. Annak nem is lett végül magyar cím. Nem, annak nem lett. Igen, tehát Robbie Williams. Ja. Hát, ihlette életrajzi filmről fogunk beszélni, ami közös, emellett nyilván lesznek ajánlások mind a kettőnk oldaláról, és ami elmaradhatatlan dolog, az a játék. Yeah. Reddit játék. Reddit filmkitalálós játék. Így van. Ha lenne most nálam dob, akkor dobolnék. Hát már sokszor beszéltük ezt a hangeffektes kis cuccot, ami tök jó lenne, mert hogy biztos, hogy elszórakoznánk vele. De az a baj, hogyha lenne egy ilyen, akkor én tehén hanggal úgy ellennék. Eléggé megölné a podcastet. Valószínű. Ja. Na, szóval szokásos, rosszul körülírt filmcselekményből kell kitalálni a film címét. Én elmondom, és az adás, mármint, hogy a feladványt felolvasom, és utána az adás végén megmondom a megfejtést, addig lehet találgatni, sőt, hogyha megállítjátok, akkor utána is lehet gondolkodni. Aztán lehet szörnyűködni, hogy én milyen gyökér válaszokat tudok adni. Így van. Igazából nem is gyökér, de azt vesztem észre, hogy már kezd egy hangú lenni, tehát megvan be tudnám lőni az 5-6 filmet, amivel már most instant gondolsz, hogy na, Avatar, okay. Nem az Avatar, Titanic, nem a Titanic. Ilyen nagyon megvannak az irányok mindig, amire na, akkor elmész. De az e-havi feladvány. Próbálok nyitottan gondolkodni. Sok siker. Az e-havi. Igen. Májá, ki kell keresnem a szokásos kredit. C4D Fael. Reddit felhasználó agyszüleményéről van szó. Okay. Szóval a film cselekménye az említett felhasználó szerint. Egy alkohol problémákkal küzdő férfi újra lehetőséget kap arra, hogy repülőgépet vezessen. Lezuhan, valószínűleg több ezer ember halálát okozva, de a gyerekei így is büszkék rá. Még egyszer, várja, alkohol problémákkal küzdő férfi újra lehetőséget kap arra, hogy repülőgépet vezessen. Lezuhan, valószínűleg több ezer ember halálát okozva, de a gyerekei még így is büszkék rá. Lezuhan, belemegy valamibe, inkább mondjuk ezt, és a gyerekei még mindig büszkék rá, vagy így is büszkék rá. Ez a feladvány. Pici segítséget nyújtok ehhez a történethez. Egyrészt nyilván ez az egész játéknak a lényeg, hogy rosszul van körülírva. Itt most a rosszul körülírás elsősorban arra vonatkozik, hogy azért nem a főhősről van szó, hanem ez egy karakter a filmben, ez igaz. Akkor valami olyasmiről van szó, hogy ez egy nagyon nem tudom, népszerű, vagy ilyen felkapott jelenet magából a filmből. Amúgy alapvetően igen, azt nem tudnám megmondani például itthon. Amerikában tudom, hogy nagyot megy. És ez egy igazából szerintem blockbuster film
de egy korai blockbuster film. Tehát What? 2000-es évek előtti. De leginkább most az a lényeg, hogy nem is tudom, szerintem az akciófilmnek minősül. Jesus. Szóval, akkor ez szóval így... ilyen irányban kell gondolkodni. Nem ebben az irányba gondolkodtam. Mi meglepő. Igen. Nem az Avatar. Nem, most nem az Avatar irányába gondolkodtam, majd a végén elmondom, hogy honnan Jó. kezdtem, csak a leírás alapján. De 2000-es... Annak van értelme. Oké. Megnyugtatlak. Kíváncsian várom. Nem tudom, de van értelme. Igen. Jó, 2000-es évek előtti nagyobb akciófilm, Oké. és ez a segítség. Oké. És az adás végén elmondom, hogy mi zúg. Ja, na, király. Ez jó, ez tetszik. Egy kicsit mélyírásunk a filmes kultúrának. Hát, Nagyon mélyírásunk. Nem Pont mondanám, ezzel. de jó. Dehogy nem. Na, akkor kezdjünk bele az ajánlókörbe, szerintem. Yep. És tudod mit? Akkor kezdek én egyel. Mondjad. Csak egy újranézés. És hát igazából egy HBO sorozatoknak most jelen pillanatban az újranézésén vagyunk, és az egyik sorozat, amit most nézünk otthon, újra nézünk, az a Taika Waititi. What We Do in the Shadows. Ha bírjátok Taikának hát igazából stílusát, vicceit nagyjából. Egy kicsit amúgy úgy tudnám leírni ezt a sorozatot, mint egy vámpírköntösbe bújtatott Office talán, nagyon kisarkítva. Viszont, hogyha az első pár rész alapján amúgy bejön a stílus, akkor az egész sorozathoz be fog jönni nektek, úgyhogy azt kifejezetten ajánlom, és hogyha már az HBO-n vagyunk, akkor, vagy Maxon, tök mindegy, ezt majd jövőre úgyis megváltoztatják, vagy egy pár hónapon belül, nem tudom. A másik nagyon fun és vidám sorozat, amit újra néztem, az a Chernobyl. Csak azért, hogy jól érezzem magam, mert úgy gondoltam, hogy happy end lesz a vége. Igen, vasárnap. Teljes mértékben. Ám egy kicsit ilyen... Ki kellett kapcsolódnod. Igen, ki kellett kapcsolódni, igen. Úgy szembeszállni a múltunkkal, az emberi gyarlósággal, stb. Úgyhogy... Hát szokásos hétvégi stuff. Így van. De még mindig adom, hogy az egész sorozatnak a felépítése, a színészek, az összes színész, aki abba szerepel, de kimondottan a két főszereplőnk, ugye ez egyik Skarsgård, a másik meg az ő nevét elfelejtettem, a brit csávónak a nevét, de hát most így nem fog eszembe jutni. Annyira kifejezetten jól játsszák, és annyira jól alakítják a szerepüket. Szerintem ez egyik legkiemelkedőbb sorozat. Még amúgy a Maxon is, úgyhogy igazából az én ever kedvenc sorozatom is a Maxon van. Úgyhogy... Ami? A Newsroom. Igen. Igen, a híradósok. Úgyhogy ja, ilyen kis mi az? Ambivalens érzéseket felkavaró sorozatnéző körúton vagyunk. Egyszer egy What We Do in the Shadows, és utána meg így levezetünk egy Csernobylra, vagy fordítva. Kell a két véglet, nyilván. Vagy fordítva, igen. És akkor el fogtok jutni a What We Do in the Shadows sorozat is? Vagy most? Tehát, hogy a Taika... Tehát nem a filmet, a sorozatot nem, a sorozatot néz. Jó. A sorozat a Maxos sorozat. Jó van. Munka után vagyok én is. Igen. Egy perccel csak Taika miatt azt hittem, hogy a filmet néztétek. Ja, nem. A sorozaton vagyunk.
Jó cucc. Nagyon jó cucc Fucking egyébként. guy. Mind a kettő nagyon jó cucc. Másért jó cucc mind a kettő, a Chernobyl meg a What We Do in the Shadows. De amúgy az jó is, hogy mondtad, mert az utolsó évad az kint van a What We Do. Tehát most már a komplett sorozatot meg lehet nézni, és jó lett az utolsó évad, mert hogyha ha megnéztétek, akkor Igen. megemlítjük. Igen, még ezt akartam amúgy megemlíteni, hogy én az utolsó évadot még nem láttam. Úgyhogy onnantól kezdve, hogy az első évad első részét kezdtük el újra nézni, én újra nézem, feleségem meg nulláról, így igazából kivárom. Mert annyira azért, hogy nem ragadtak meg a dolgok, megvan egy pár dolog, de még így is nagyon elcseszett. Néhány ponton. Úgyhogy a What We Do in the Shadows, ez kifejezetten egy nagyon nagy ajánlás mind a kettőnk részéről. Igen. De a Chernobyl is. Igen, más okok miatt. Te miket néztél mostanság? Te rengeteget a szokásos Letterboxd plugot akkor be is nyomom itt ennek érdekében. A Letterboxd fiókunk ott van az epizód leírásban, nem tudjátok mi az, akkor is kattintsatok rá a linkre, és akkor meglátjátok, hamar kiderül. Az a rosszul, de ilyen filmes social médiának szokták körbeírni, de mi elsősorban csak arra használjuk, hogy logoljuk el, naplózzuk itt a filmes tevékenységet. Igen. És ha megnézitek, akkor itt a decemberi adás óta azért egy pár filmmel gazdagodott a lista. Már most leegyszerűsítettük annyira, ha szívecske van, akkor mindenképpen ajánljuk. Ha nincs szívecske, akkor is lehet, hogy ajánljuk, de az meg kell hallgatni az adást, hogy kiderüljön. Micsoda twist. Úgyhogy itt nem fogom az összeset pont emiatt felolvasni, mert sok van. Amit kiemelnék, ami népszerű, csak a franchise, vagy az IP miatt a Joker 2-t megnéztem. Maxon. Igen. Megnéztem az egyet és a kettőt, tehát hogy újra néztem az egyet, és akkor utána double feature. Ismételten nagyon fun estének nézett. Nagyon fun este volt. Az egyet, hát nekem nem öregedett annyira jól, de még mindig Joaquin Phoenix az kiváló. Igen. Továbbra is. Meg az operatőr, a fényképezés, meg a zene, tehát hogy az továbbra is király. Vannak aspektusai filmek, ami már most így azt mondom, hogy viszont a kettőn majdnem bealudtam, úgyhogy nem tudom, hogy ott mi lett a végső konklúziója az embereknek. Én úgy emlékszem, hogy nem volt osztatlan siker. Nem lett nagy siker, nem is lett, azt hiszem, hogy box office sem volt annyira jó, hogy általánosságban a fogadtatása sem volt jó, plusz nem ez lesz az a film, amivel Lady Gaga Oscart fog nyerni. Nem, pedig határozottan szerintem. Ez volt az elképzelés. Ez volt egy nyílt elképzelés. Igen. Már unatkozik. Szóval vannak döntések benne, amiket nem értek, meg egyszerűen csak unalmas volt szerintem a film. Ami már egy fokkal jobb folytatás volt, az a Beetlejuice. Ott is csináltam egy double feature-t, megnéztem az eredeti Beetlejuice-t, és utána a folytatást. És hogyha így egymás után megnézve a két filmet, ha eleve nem tetszik a Beetlejuice, vagy nem szereted, akkor nem fog igazából a kettő se ezen segíteni sokat. Viszont ha azt nézed, hogy mi egy jó folytatás, akkor szerintem a Beetlejuice Beetlejuice az hozza. Ez a juice négyzeten? Igen. Remélem nem lesz harmadik, már akkor egymás után ki kell mondani 3-szor. Szóval szerintem, mint folytatás, amúgy tök jó, és legalább nincs akkora elütés, függetlenül attól, hogy itt is eltelt 20 plusz év a két film között. Úgyhogy az például egész jó volt, illetve azt láttam, Netflixen volt nagy sláger, ez a Carry On valami podgyászos film, ilyen karácsonyi Die Hard nyomvonalon menő történet, hogy karácsonyi köntösben, vagy hogy éppen karácsony van a filmben, de hogy alapvetően ez egy ilyen akció-thriller-szerű történet,
A Jason Bateman-nel, meg a az Jason Bateman-es. Kingsman. Kingsman-es valami. Taron Egerton? Hogy Igen, hívják? Taron Egerton, igen. Velük. És Azt láttam a promót, igen. Na, és én úgy láttam, hogy elég sokáig népszerű volt itt Magyarországon, a top listában. Amúgy értem, hogy miért. Tehát hogy ez egy tök jó ünnepi film volt, nem azért, mert hogy maga a film ünnepi, mert ez visszavezetne a Die Hard karácsonyi film vagy sem beszélgetéshez, Igen. hanem csak egyszerűen karácsonykor, vagy ott a környékén, amikor pihensz otthon, akkor egy ideális szórakoztató történet volt. Az első igazi ajánlás, amit úgy mondanék. Eddig nem azok voltak. Eddig csak felsoroltam filmeket. Jó, oké, eddig csak meséltél. Az a Clint Eastwoodnak a legutóbbi filmje, mármint rendezés szempontból, az Esküdt 2. Alright. A 2-es számú Esküdt, de szerintem csak Esküdt number 2 a magyar is. Ja. Nicholas Hoult a főszereplésével. Nekem tetszett, voltak ilyen cikkek, hogy ugye elásta a Maxon a stúdió, mert hogy moziban nem nagyon, vagy alig volt, nem sokáig, szinte azonnal, vagy szimultán jött streamingre. Nem volt, úgy tűnt, hogy nincs bizalom a film mögött. Én személy szerint nem láttam okát ennek, mert érdekes film, ugye az a koncepció, hogy egy csávót behívnak ugye eskütnek, és miközben zajlik a tárgyalás, ráébred, ugye nyilván elég hamar, hogy akit el akarnak egy csávót ítélni gyilkosságért, hogy megölte a barátnőjét. És a csávó elkezd emlékezni arra, hogy ő ugyanazon az estén, ugyanabban a bárban volt, és utána, amikor ment haza, akkor valamit elütött, és esett az eső, blablabla, nem tudod eldönteni, hogy ivott vagy nem, és akkor kiszállt, nem volt az úttesten semmi, meglátta a táblát, hogy vigyázz, vadállatok rohangálnak, úgy volt vele, hogy biztos egy szarvas volt, és hazament. És utána ott találták meg a csajnak a hulláját. A film explicit nem mutatja meg, hogy ez minimális spoiler, de szerintem ez sokak érdeklődését csak jobban felkelti. A film nem mutatja meg expliciten, hogy ő ölt el meg, vagy sem, de azért nagyon kevés teret hagy annak, hogy mi lehet a válasz erre a kérdésre. És akkor ugye ez egy morális dilemma ebben a szituációban, ugyanis ő ugye esküdt a csávónak a tárgyalásán, és ez nyilván egy tökéletes alkalom arra, hogy utána az esküdtársait megpróbálja meggyőzni arra, hogy el kell ítélni, vagy hogy pont, hogy mentsék fel. És ugye ez adja a morális dolgot, ugyanis a néző se tudja, hogy tehát a karakter sem tudja, a néző sem tudja, hogy valójában ő ölte el meg, ki ölte meg a csajt, de hogy ebben a szituban, amikor minden jel arra mutat, hogy, akkor amúgy mit teszel, mit tennél, mi lenne a helyes, ezen el lehet töprengeni, és én már csak ezért nagyon élveztem a filmet. Az is igaz, hogy úgy van vége, azt nem lövöm le, de úgy van vége a filmnek, hogy megint az, hogy ez a képzelj bele, amit akarsz, amit én néha jó, néha idegesítő, nincs exakt pontos leírás annak, hogy nálam ez például mitől lesz idegesítő, meg mitől nem. Néha csak így érzés. Ennél a filmnél engem egy kicsit bosszantott, hogy nem foglal állást a film végén valami mellett, hanem az, hogy vagy ez lett, vagy az, amit ha akarod beleláthatsz, a film talán bele tudod magyarázni, hogy utal arra, hogy, de nincs kimondva, és szerintem jobb lett volna, ha kimondják. De ez most spoilermentesen nyilván halandzsának tűnik. De nézzétek meg, mert érdemes, nem hosszú, amúgy úgy emlékszem, tehát hogy az a normális fogyasztható hosszúságú, és ez a morális dilemma egyébként szerintem izgalmas. Ezen kívül megnéztem még rengeteg mindent, de
amit ajánlok, talán a Prime-on van, Amazon Prime-on, My Old Ass, igen, az a film címe. Nincs magyar változat, vagyis én nem láttam. Aubrey Plaza főszereplésével van a film, szintén rövid, ilyen felnőtté válás, coming of age film. Egy fiatal csaj szépen valami amerikai kisebb településről megy egyetemre, és az utolsó nyara otthon. Nagyjából ez a lényeg, és akkor hát mindenféle szer hatására legalábbis először úgy tűnik, de aztán végül is ténylegesen találkozik az idősebb, a jövőbeli énjével, akit Aubrey Plaza játszik. Weird. És akkor ugye tanácsot ad a múltbeli énjének, és stb. Amúgy tök jó film. Nem egy... Én ugye szeretem a coming of age filmeket, ezt már milliószor elmondtam itt a podcasten. Én ezeket nagyon kedvelem. Engem még nem vagyunk olyan öregek, tehát még emlékeztet arra, hogy milyen volt tininek lenni, úgyhogy szerintem ez egy tök, és megint tök kellemes hosszúságú, azt hiszem 1,5 órás történet. Ezt mindenképpen ajánlom, mert nekem bejött, hogyha ez a fajta téma, hogy meg annak is van egy olyan csavarja, hogy ott is el lehet gondolkozni ezen, hogy amúgy bizonyos aspektusa emlékeztetett az érkezésnek a végső nagy morális dilemmájára. És maradjunk ennyiben. Aztán megnéztem a Substance című filmet, vagy a Szer, ami majd mindenféle díjak kapcsán még fel fog merülni, vagy felmerült már. Hát ez egy elég beteg történet, ilyen body horrorként van ugye ez kategorizálva. Nagyjából a lényeg, hogy van egy szer, amit beveszel, akkor gyakorlatilag lesz egy fiatalabb és mindenben jobb klónod, ami belőled jön ki szó szerint, és heti váltással tudtok élni, tehát amíg te mész, jársz, mozogsz, addig a klónodat intravénásan etetni kell, és ő csak fekszik, nincs a tudatánál, és aztán át kell váltani, és akkor meg ő mászkál, és te meg éppen out vagy. És hogy egy személy vagytok, de mégsem. Mert külön akarat. Aztán nyilván ez megint az öregedés, meg hírnév, meg hogyan küzdesz meg ilyen dolgokkal, kérdéskört is többek között körüljárja. Illetve rohadt gusztustalan részek vannak benne. Úgyhogy ezt nem szívecskéztem be, de egyébként jó volt. Csak ez nem az, hogy mindjárt sietek, újra nézem. Ez nem egy általános ajánlás, hanem ez ilyen specifikus, hogyha ezt bírjátok. Igen, ez body horror, tehát ha ez érdekelt benneteket, azért nem olyan elcseszett, mint az emberi százlábú, meg ilyesmi. Hogy... Jó Istenem. De ja, hát nem mindenkinek tetszik, és vagyok egy nagy body horror fan. Hallottam, hogy jó, úgyhogy megnéztem, és amúgy tényleg jó, és a színészi játék a két főszereplővel, a Demi Moore meg a Margaret Qualley, az tényleg nagyon jó. És akkor most konkrétan ennek a filmnek vannak jelölései különböző díjakra? És most így a Demi Moore, azt hiszem, hogy mi volt most legutóbb? Golden Globe? Golden Globe-on. Az nyert. Ő nyert, igen. The fuck? Úgyhogy nincs teljesen kizárva, hogy az Oscarra jelöli. A színészi játékot. Mást nem látok a film kapcsán. De jó, azt látom. Megnéztem én is a Konklávét. Konklávé. Sokat nem tennék hozzá, csak jelzem, hogy én is megnéztem. Nekem tetszett. És én látom azért pár kategóriában, hogy lehet jelölni. Már csak azért is, mert az Oscar szavazók is olyan gyökerek, hogy igazából nem néznek meg minden filmet. Tehát, hogyha valaminek van momentuma, akkor azt nézik meg, és azt el tudom képzelni, hogy itt van. Szerintem ennek volt. Meg van. Van momentuma. Igen, van benne egy olyan
érdekes, vannak benne érdekes dolgok, de a belső politikai kis játék, az tetszett. Nagyon. Az kifejezetten nagyon érdekes. tetszett, a végső Na, a végső csavar. konklúzió az... Nem is a konklúzió, hanem a csavar az mennyire Ja, tetszett neked, nem volt- mennyire volt szükséges. Hát szükséges, most mi a szükséges, ezt hogyan definiálod? Nekem nem volt a csavarral bajom. Ahogy eljutott ez spoilermentesen elég nehéz. De volt egy ilyen isteni beavatkozás a filmben. Igen. Ez nekem egy kicsit erős volt. Ö, de nyilván adtak rá végül is egy magyarázatot, csak akkor is olyan jó. Minimálisan fel lett vezetve. De hát úgy most maga a csavar az megint az, hogy el lehet arról beszélgetni, de az talán egy nagyobb beszélgetés. Én még azt gondolom, hogy azt talán beszéltük is, hogy még így is egy biztonságosabb dolgot választottak azzal kapcsolatban, hogy vezessék elő ezt a témát, ami gyakorlatilag kapcsolódik az egyháznak a progresszivitásához, vagy potenciális progresszivitásához. és szerintem még így is egy biztonságosabb és könnyebben érvelhető dolgot választottak a konzervatívabbak számára is. Amúgy igen. Mint amit lehetett volna még igazán durván. Attól függetlenül nem félek attól, hogy ez egyhamar meg fog történni. Ja, nem, semmilyen dolog bennem sincs. Nem, erre csak azért voltam kíváncsi, mert nekem speciál olyan személyes vonatkozásban én nem láttam igazából szükségét még rátenni erre az egészre. Szerintem amúgy a film önmagában amúgy, és az üzenet az átjött volna még enélkül is. De ez egy ilyen... Hát itt most az a kérdés, én például azt gondolom, hogy a filmnek végső soron az volt az üzenete, amit a csavar hozott. Az tény, hogy engem már csak a politikai szórakozás is, tehát az is lekötött volna. Igen, és izgalmas lett volna. Azért mondom. Tehát úgy értem, amit mondasz, de szerintem végső soron a film üzenete az volt a vége. Igen, amúgy igen. Úgyhogy... Igen. Ja. Amit még mindenképpen ki akarnék emelni, az a We Live in Time. A Szerelem ideje lett a magyar címe, az Andrew Garfield, Florence Pugh film, ami szintén itt-ott valamilyen, hát szerintem lehet, hogy Oscarért nem, de azért más díjakért biztosan benne van. Hát ha Oscarért is, mert amúgy nekem nagyon tetszett az a film. Nyilván ilyen dráma, nyilván romantikus dráma, de azért a cím az kicsit félrevezető. A szerelem ideje, akkor azt gondolod, hogy valami fúnyálas romantikus, azért nem. Hát ez nem a tehát nyálas romantikus koncepció. Igen, inkább dráma, meglepően jó és szívvel teli humorral, aminek nagyon sokat hozzátesz a két színész. Én nagyon bírtam őket. Függetlenül attól, hogy a vége úgymond kiszámítható, és nem csak amiatt, hogy elég nehéz spoilermentesen filmekről beszélni, most arra kell rájönnöm, de ha ismeritek a filmnek az alap koncepcióját, amit egy előzetes elmond, akkor talán a vége se fog meglepni. Valószínű. Viszont attól függetlenül jól van kivitelezve, és talán nem is az a lényege, hogy most az a meglepő, hanem hogy utána nagyon szépen kezelik a következményt. Gyorsan, röviden és jól kezelik. De nekem ez nagyon tetszett, nyilván a mindenféle nehézségekkel, betegségekkel megküzdeni, meg az élet ezen aspektusaival azért nem egyszerű, és hát sajnos viszont egyre gyakoribbak az ilyen sztorik. Igen. Úgyhogy nagyon jól van szerintem kivitelezve, és akkor a végére még bedobnám a Canconers tényleg. dolgot, azt megnéztem, még most fejeztem be,
De várjál, Kankan Earth, vagy A Cancun befejeztem, és én nem tudtam, hogy lesz. Úgyhogy befejeztem a Cancun Earth konkrétan, mit tudom én, egy szerdán, Igen. és csütörtökön jött az értesítés, hogy a Cancun Life elérhető a Netflixen, és megnéztem, hogy ez mi a tököm, Tényleg, azt és én is kiderült, megnéztem. hogy ez egy új Cancun valami, Igen. csak most nem vágták fel 5 részre, hanem gyakorlatilag egy film. Vagy doku. Hát áldokumentum. Igen. Hát végül is nem, mert dokumentum is, de áldokumentum. Tehát amiről a témák, amiről beszélnek, végül is az alapján ugye dokumentum. Igen. Csak ha rá nyomja azt a sok baromságot, amitől meg nehéz. Úgyhogy most viszonylag egybe tudtam ezt a két projektet megnézni. Nekem a Cancun Earth amúgy jobban tetszett. Nagyobbakat nevettem rajta, még magamba is. De azért se volt rossz. Tehát ezt is élveztem. Nekem hiányzott, hogy tehát ezt a sok hülyeséget. Meg legyen bontva. Igen, tehát hogy ez a sok hülyeség, meg a poénoknak a természete, ami sokszor csak simán fájdalmas, meg ugye ez a szó szerinti értelmezése valaminek. Nekem ez kis dózisban jobban átjön, hogy akkor jó, most megnéztem, nyilván egy filmet is meg tudsz állítani, csak jó, lejött egy rész, megnézted ezt a 25 percet, és akkor most van, mit tudom én, másnapig egy break, és akkor így... Amúgy szerintem is jobban áll neki, amikor fel volt darabolva. Mert egy idő után, tehát mivel a hasonló a humor az egészben, amikor fel van darabolva, még akkor is, hogyha egybe ledarálod a sorozatot, van egy ilyen mentális break, hogy akkor itt most egy másik témával megyünk tovább, és akkor így a nulláról kezded, és akkor egy picit mindig így feltöltődsz. Valahogy ebben a filmes vagy dokus verzióban egy kicsit olyan volt, mintha ugye egymás után ugyanarra a sémára lettek volna felhúzva maga a poénok, amik amúgy nem voltak rosszak, csak tényleg olyan, hogy így az elején elkezded, akkor oké, ez megint ugyanaz a baromság, és a végén egy picit leül. Tehát szerintem tök jó amúgy, Egyetértek. hogy kísérleteznek vele, mert valószínűleg ez egy kísérlet volt, hogy ez mennyire ül. Valószínűleg amúgy ők is fogják látni, megnézni. Engem nagyon érdekel, mert ugye ez már egy régebb óta futó történet, csak tudtam, ma más nem elérhető nekünk Magyarországon, csak ez a kettő. De hogy tehát, hogy ez már egy brit tévén futó sorozat volt, vagy nem tudom mi volt. Viszont nagyon tehát én a humor nagyon széles spektrumát tudom élvezni, és szeretem, hogy van egy ilyen baromság, ami a humornak ezt a részét reprezentálja, mert azért még így is vannak benne, amin szakadtam. Volt olyan, hogy konkrétan így lement a poén, és valamilyen szóvic volt, vagy valamilyen gyökérség, és amikor így eltelik 3-4-5 másodperc, és leesik, és meg kell állítanod, mert fáj, amikor rájössz. Igen. Hogy mi volt konkrétan a poén. Meg nyilván van ez az egész, eleve ez a bit, amire ráépítenek, hogy tényleges akademikus emberekkel beszélget. És nyilván tudják, tehát, hogy Persze. Nem az a lényeg, de egyrészt így is vicces a reakciójuk. Másrészt meg csak engem igazából már csak ez a koncepció is megnevettet, hogy ott van egy full komoly ember, mit tudom én, hány PhD-vel, és akkor megkérdezi, meg azzal szórakozik, hogy az ugye a brit, nem tudom, egy nagyon specifikus brit akcentussal, mert a brit akcentusnak is van 60 millió alfaja, de ugye a segjük, hogy az our souls, a bizonyos akcentus olyan, mintha azt mondaná, hogy our souls, és akkor ezzel szórakozik az egész film alatt, hogy ilyeneket kérdez direkt. Amit már nem is tudom, szerintem benyomtam a magyar feliratot kíváncsiságból, de már nem emlékszem, hogy ezt a fordítók hogy oldották meg. Fú, hát az... Tehát már ugye, mert ezt nyilván nem lehet szó szerint a mi lelkünk meg a segjük, az nem. Igen. De amúgy szerintem egész kézenfekvő volt végül a megoldás. Jó, azt hiszem jó volt, de mindegy. Én azon is jót szakadtam.
Nekem a kedvencem még mindig az, amikor ott van egy ilyen, nem tudom, hogy milyen festmény, és akkor a kurátor, vagy nem tudom, hogy micsoda, ott van mellette, kész elmondani, hogy a festő, a költő mire gondolt. Annyi a nyitány, hogy what the fuck is this? Semmi filter, semmi, nem tudom, ilyen nagyon precíz humor, vagy valami, csak hogy, de amikor itt saját magadból szól, hogy néha napján, és főleg amúgy hát azt mondanám, hogy a modern művészeti stílusokban már amúgy egyre több olyan van, hogyha nem vagy benne, nem kapcsolódsz éppen rá. Az általános élmény az ez. Tehát, hogy oda megy egy teljesen hétköznapi ember, és akkor egy órát, másfelet vagy kettőt van egy múzeumban, egy kiállításon, és ennek a 80% azzal telik, hogy ez mi a szar? Igen, bár mondjuk itt nyilván klasszikusokról van igen, szó, a klasszikus érte. De ugyanezt akartam mondani, pont ezt akartam kiemelni, hogy két ilyen festményes poén van, és mind a kettő nagyjából hasonló. Igen. Ez az egyik, hogy konkrétan a nyitány az what the fuck is this? És megkérdezed ezt mondjuk egy ott dolgozó szakértőtől. Egy műértőtől, igen. Meg a másik, meg hogy amikor csak simán lefikázta. És az már nem is emlékszem, hogy pontosan melyik festmény volt, de az is valami híres, és akkor elmondja a csávó ilyen hosszan, hogy mit ábrázol, hol van, mi a háttere, stb., milyen ecsetvonás van, és akkor ránéz, hogy this is shit. De valami ez volt a poénnak igen. A lényege. Én azon is szakadtam, de nyilván azt kell, hogy úgy mondja, azt mondja, de... Azzal az akcentussal. Fú, ilyen nagyon alap dolgok fájtak, és tényleg semmilyen high concept poén nincs benne. Nincs. De ezeken még így is jól szórakoztam, úgyhogy én azt nagyon, minden évben, hogyha kidobnak egy ilyet, akkor nagyon szívesen. No, én is. Elnézem. Én is kifejezetten. Viszont egy minimálisat én így utolsó, hát saját élmény, és ez nem ajánlás, de akkor így rendelek egy kicsit. Na. Mert mozis élményben megnéztem a Mufasát, amit eleve nem terveztem, de úgy voltam vele, hogy nagyon rosszat nem teszek. Csak egyszer fogom elmondani, és ezt már többször is már korábban elmondtuk, a mostani adásban csak egyszer fogom. Én nagyon ellene vagyok ennek az egész élő szereplős, rebootos, a jogokat meghosszabbítjuk típusú dolgoknak, mert teljes mértékű kreativitás talanságról tanúskodik. Kreatív talanságról. Az, igen. Tehát, hogy semmi perspektíva nincs benne. Nagyon weird. Értem, hogy a technológiát akarjuk előrébb vinni, de akkor is nagyon fura. De minek igazából? De igen. Mármint, hogy ezt a részét minek. Vannak olyan dolgok, amikre érdemes, de a legtöbbnél semmi értelme nincs, és ezt még inkább konstatáltam az előzeteseknél. Tehát beültünk, konkrétan ez volt az előzetes sor, Minecraft film, utána Hófehérke. Adták a Hófehérke? Aha, előzetesként, utána Lilo és Stitch, élőszereplős, és Így neveld a sárkányod, élőszereplős. Tehát 4 filmet tettek be az előzetesbe, ebből az egyik egy gyökér Minecraft film, amitől a hátamon is feláll a szőr, akkora gyökérség, és azt még Jason Momoa és Jack Black sem fogja tudni megmenteni. Nem tudom, attól a pöcegödörtől, hogy az egész világon a Minecraftot nagyon szeretik, de attól, hogy valamit szeretnek, egy IP-t, attól még nagyon gyökerül néz ki, és utána van 3 film, amit rajzfilmben láttunk. Mind a 3-at tudjuk, hogy mi történik. Hófehérke, Lilo és Stitch, és az Így neveld a sárkányod. És mind a 3-ból az animációs és a rajzolt aspektust kivesszük, és ugyanaz a film. És most konkrétan ez a nagy reklám
ez a nagy dobás a Disneynek, hogy igazából nem tudunk újat kitalálni, úgyhogy fejük meg még, ami volt 30 vagy 40 évvel ezelőtt. És akkor még a hófehérkéről beszélek, nem az így neveld a sárkányodról, ami 10 évese jött ki. Vagy talán 10 éve kijött. Most pontosan nem tudom. De akkor is 10 éve. Tehát konkrétan ugyanaz a sztori. Jó, oké. De konkrétan ugyanaz a sztori. Bár az nem Disney. És hát az nem Disney, de hogy minek kell úgymond élőszereplősé tenni ezt a történetet. Tehát, hogy így a... 2010-es. Ja, bocs, oké, akkor sem. Semmilyen formációban sem. Tehát, hogy ezzel az egyedüli problémám az, hogy hogy ezt nagyon nis közönségnek akarják beadni első körbe, tehát két közönséget is szerintem ezzel el szeretnének érni. Az egyik az, akik fiatalabban látták és szeretik ezeket a filmeket, és most már felnőttek, és azt mondják, hogy de jó, akkor most élőszereplősben megnézem, és akkor, hogy milyen lett a modern CG. Az egyik, a második pedig a mostani gyerekeknek. Hogyha a gyerekkorodban megnézted felnőttként, meg akarod nézni, hogy hova fejlődött a CG, azt még valahogy be tudom dolgozni, de az, hogy mi a tökömnek kell még a maradék képzelőerőt is elvenni a gyerekektől, mert amúgy egy ilyen élőszereplős, az konkrétan amúgy erre való, tehát, hogy abban semmi képzelet nincs, semmi egyedi fantázia nincs benne. Az, hogy tudsz játszani azzal, hogy milyen a animáció, vagy rajzolt úgy rajzfilm stílusa. Semmit nem tudsz. Egyébként ebbe be lehet faktorálni azt is valamilyen szinten, ami nagy veszőparipánk, hogy másik, vagy harmadik, vagy negyedik érv, hogy hát, ha egy több ember eljön, mert hogy az animációt még mindig sokan sajnos ugye úgy tekintenek rá, hogy jó, az akkor valami gyerekrajzfilm, arra nem megyünk. Hát, én is, nem is tudom, mert valakinek egyszer meséltem, hogy mit néztünk meg legutóbb? A vadrobot. A vadrobotot. És akkor, hogy megkérdezte tőlem, hogy te szereted a meséket? Most az animáció, meg a mese, kavarjuk a definíciókat, és szerintem ez is benne van, hogy akkor még akkor hát, hogy valaki ennek jobban esélyt ad, mert hogy a mesét nem nézi már meg hasonló. Szerintem... Nem tudom, hogy mennyivel jobb egy csomó CGI szart nézni rendes animáció helyett, de legyen. De szerintem ez is faktor. Nem a legnagyobb faktor, de ez is faktor. Igen. Lehetséges. Én innentől kezdve bolykotálni fogom ezt az egész szart, mert engem kifejezetten idegesít. Hát főleg, hogyha nincs benne csavar, most például amiről majd fogsz beszélni, a Mufasa, meg az Oroszlán király, azt én is nagyon szívesen. Tehát annak nincs értelme, az Így neveld a sárkányod is olyan, hogy az egy majdnem tökéletes trilógia. Igen. Vagy 3 film? 3 film. Az úgy, majdnem tökéletes trilógia. Az kész. Minden szinten. Mi a tökömnek kell? Ha nincs egyedi nézőpontod, nyilván ezt egy előzetesben nem tudjuk megmondani, de hogyha az előzetes eleve arra épít, hogy nézd, itt van az a híres jelenet, csak élőszereplősen, akkor eleve azt kommunikálja, hogy igazából ez ugyanaz a film lesz. Tehát akkor a marketing szar. De hogyha nincs egyedi nézőpont, ami miatt egy sztorit újra el kell mondani, akkor értelmetlen. És ez általában a remake-ekre is igaz, nem csak ilyen kontextusban, hanem általában. De ez olcsóbb, mint egy remake. Mindenki azt mondja, hogy ugye a színházban is egy színdarabot 80 milliószor feldolgoznak, lásd Shakespeare, stb., hogy újra és újra el lehet mondani, és igaz, de valamiért érdekes módon ezek a nagyobb remake-ek mégse úgy dolgozzák fel az eredetit, mint mondjuk a színházba szokták ezeket a műveket újra és újra feldolgozni, mert semmilyen egyedi csavar nincs benne, semmilyen egyedi látásmód, ami miatt ezt a sztorit megéri újra elmondani,
Igen. vagy amiben lényegesen megváltozna, sőt, általában félre van értelmezve, hogy miért volt sikeres az eredeti film, és lebontják valami olyan felszínes dologra, amit aztán megpróbálnak reprodukálni, és láss csodát, nem működik. És nem működik. Igen. És ez már egy alfaja, mert vannak jó remékek, nem sok, de van, és ennek már egy ilyen alfaja, hogy akkor csináljuk meg ugyanazt a filmet, csak eddig animáció volt. Csak más stílusban. Most már nem animáció. Igen. És végérvényesen akkor bekanyarodunk a Mufasára. Alapvetően amúgy a sztorinak lett volna alapja. És amúgy meg van alapja olyan téren, hogy ténylegesen nagy kulturális hatással bíró ugye színész, mint James Earl Jones szerepébe azt a hangot, a Mufasa karakterét az eredeti oroszlán királyba fogja, és annak ad egy backstoryt. Tehát, hogy ez mint koncepció, ez így rendben van. Viszont az érdeklődésemet én ott vesztettem el ezzel a film, na. Mi van? Várjál, melyik az a rag? Milyen rag? Hogy van ennek a rakozása? Szóval az érdeklődésemet a film kapcsán, vagy a filmmel kapcsolatban. Legyük ez, legyen a második. Igen. A filmmel kapcsolatban, igen, a filmmel kapcsolatban Azt hittem, hogy stroke-ot kaptál. Én ott vesztettem el, hogy a promó anyagba tehát kevésbé volt hangsúlyos az, hogy mi maga a sztori, és inkább az, hogy nézzétek, ezek azok a szereplők, amik az oroszlán királyban benne voltak, és akkor még csak ide dobunk még egy párat. Maga a film megvalósításában amúgy egészen jó arányban volt a dolog, viszont azt a dolgot nem tudtam megugrani, hogy a sztorinak a gerince az egy az egyben az oroszlán király. Tehát, hogyha már csinálsz egy origin sztorit, és azzal hype-olod fel, hogy az eredeti Timon és Pumba és Rafiki hangok vannak benne, viszont ami amúgy egy nagy szívfájdalmam, hogy Zazunak a hangja, John Olivert nem tudták visszahozni, pedig az nagyon jó, és amúgy ebben a filmben Zazunak még egy kicsit több szerepe is van, tehát annyira jó lett volna, hogyha őt visszahozzák, de nem tudták, whatever reason. De az, hogy maga a filmnek és a háttérsztorinak, az origin sztorinak a felépítése az minimális eltérésekkel konkrétan az oroszlán királynak a koppintása, és emellett megvalósításában még mindig fura. Tehát, hogy és akkor elérkezünk ismételten ahhoz a ponthoz, hogy minek kell az oroszlán királyból úgymond egy élőszereplős verziót csinálni, mert meg tudjuk csinálni, de egyszerűen fura az emberi szemnek, mert valósnak tűnő állatok beszélnek. Egy rajzfilmben tök jó, mert ott úgy tehát ténylegesen kifejezéseket tudsz tenni egy megrajzolt karakternek az arcára, mert látod, hogy ez egy rajzolt, az nem valódi. Onnantól kezdve, hogy a valóságot próbálod ötvözni ezzel igazából a képzelettel, akkor döntsük el, hogy melyiket csináljuk. A valóságot vagy a képzeletet? Mert az, hogy a valóságos oroszlán úgy mozog, ahogy egy oroszlán nagyon jól néz ki, tök jó, hogyha bedúl a füledet és nem hallgatod. És mondjuk a száját nem nézed. De az, hogy utána egy oroszlán úgy csücsörít, mint egy ember, hogy tudj hozzá valamilyen szinten kötődni, a rajzfilmben 100%-ban működik, mert úgy vannak ki stilizálva a dolgok, hogy ez működik. Ha élőszereplősbe csinálod, akkor ez csak elidegeníti. Tehát, hogy ez semmelyik korosztálynak, amit el akar érni az élőszereplős film, amelyik korosztályt meg akarja célozni, egyiket sem fogja elérni, mert még a gyereknek a képzelő erejével is azt fogja mondani, hogy ez fura,
felnőtt fejjel, meg még mindig fura. Akkor meg mi a tosznak csináljuk? Jó kérdés, valami, amit nem gondolkodtak el. Eleve a koncepcionális nagy kérdés ezzel kapcsolatban, hogy miért? Tehát miért kell az, hogy realisztikusan mozogjon az oroszlán egy ilyen sztoriban, ami arról szól, hogy beszélő állatok gyakorlatilag egy Shakespeare királydrámát lenyomnak. Igen. Miért fontos, hogy a vaddisznó az úgy nézen ki, mint egy vaddisznó? Fogalmam sincs, és Nem értem. igen, és akkor az összességében nekem akkor ezzel a filmmel annyi a bajom, hogy sem a sztori nem megfelelően érdekes, sem megfelelőképpen másabb, mint az eredeti Oroszlán királynak a sztoria. Nem maga a sztori, hanem a sztorinak a lefolyása. Tehát konkrétan megvannak ugyanazok a beatek, ami az eredeti filmben, hogyha már csinálsz egy másik filmet, akkor annyira rugaszkodjunk már el, hogy egy picit másfajta sztorit mesélünk el. Tehát, hogy én értem, hogy nosztalgia faktor meg minden, és még ráadásul a megvalósítás, amire az egész fel van építve, még az is fura. Ez egy olyan katyvasz, hogy igazából azon kívül, hogy hallod igazából eredeti nyelven, hogyha angolul nézitek, akkor vannak benne James Earl Jones-os hangfelvételek, egy párszor hallatszódik, és akkor benne van az eredeti Elton John-os betétdalnak az átdolgozása, meg a vége félig meddig amúgy egy ilyen érzelmes befejezés. Ezen kívül semmilyen plusz nem ad. Csak azért csalódás, mert ugye a rendező az Oscar-díjas Barry Jenkins, úgy emlékszem, és én abba bíztam, hogy ha valakit fognak, aki egyébként minden más filmében elég specifikus hangot képvisel, akkor ő ezt a víziót hozza magával. Nem tudom, én erre tekintettem, még így is lehet azt mondom, hogy majd a Disney egyszer megnézem, de ez így akkor mindenképpen csalódásnak hangzik. Hát, azzal együtt, hogy a bolykottodba én is abszolút be tudok szállni. Társuljunk! És nem tudom, ezzel kapcsolatban a másik problémám, ami át is vezet valószínűleg majd a következő témába, azt majd nem tudom, az mindjárt előhozom. Mehetünk? Jó, mehetünk. Akkor a másik ilyen problémám, és ezt is már többször felhoztam, az a fiatalitás, a CGI fiatalitás. A de-aging. A de-aging, igen, ami még a kisebbik baj, igen. Mert azt még itt-ott el tudom fogadni, főleg, hogyha keveset van használva. De a másik az egyszerűen a halott színészek felhasználása, vagy a fiatalitásnál még inkább az a baj, mert ha azt mondják, hogy Harrison Ford az Indiana Jones 5-ben a film elején van egy 15 perc, most tudom én meg milyen hosszú nyitány, ahol visszafiatalították az eredeti filmeknek a korára, de hogy amúgy a filmnek a része volt, potenciálisan, ha nem is, nyilván nem ő ugrált, de egy csomószor a színészi játéknál az ő arcát vették alapul, és ő színészkedett, amit utána visszafiatalítottak, az még mindig elfogadhatóbb, főleg úgy, hogy ezt mondjuk csak a film elején volt, és utána önmagát, a saját korát játszotta, az oké. Az, amikor valakit úgy még él, de visszafiatalítanak úgy, hogy egyébként köze nincs a filmhez, hanem egyszerűen csak ugye már eladta a lelkét is mondjuk a Disneynek, és egy random csávót, aki szintén amúgy általában rendes színész, és annak csak hasonlít mondjuk erre a másik híresebb színészre, és beállítják, és ő csinál mindent, csak az arcára aztán rányomják a fiatalított másikat, na az már kezd jobban zavarni, de az abszolút csúcs, az a halott színész. Visszarángatjuk, és én leszarom, hogyha a feleségének, a nagyanyjának, a lányának a cselédje írta alá,
hogy ez okés, nem érdekel, annyira indokolatlan, hogy én ezt soha nem fogom tudni elfogadni, és nekem van egy ilyen félelmem a Star Wars kapcsán, ott merült fel, mert ott már volt erre példa, Igen. hogy az lesz, hogy pár éven belül CGI Luke és Han és Leia-t fogunk nézni a kibaszott moziba, mert senki nem képes bedolgozni agyban, hogy ezeket a karaktereket újra lehet castingolni. Én értem, én is szeretem az eredeti trilógiát, nyilvánvalóan azon nőttem fel, és elsőnek biztos fura lenne sokaknak, de túllendülnénk. Mi, mint társadalom, mint fejlett társadalom, szerintem megugranánk ezt idővel, hogy Mark Hamill 70 évesen nem fog Luke Skywalkert játszani. Mint aki 20 éves. Mint aki 20 éves, és hogyha majd remélhetőleg jó sokára egyszer elhunyt, akkor utána ne kelljen már szerencsétlennek még mindig ezzel szórakoznia, és a családjának, meg stb. Tehát indokolatlan. Újra lehet castingolni, a múltban is működött, ezután is működni fog. Ez a felesleges vágyakozás, ez a full immersionhöz, hogy olyan legyen, minthogyha 77-ben nézném a Star Wars-t, ki a faszom akarja 77-es Star Wars nézni újra és újra és újra, nem kell fejlődjön minden, de ez is, és nem csak a technológiai fejlődés, hanem egyszerűen a történetmesélés fejlődjön, és el kellene ezeket engedni, ez hihetetlenül zavar, és sajnos ez lesz a probléma Igen. a jövőben szerintem másoknál is, hogy egyszerűen lesznek ezek a nagy IP-k, és nem tudják elengedni. És nem fogják tudni elengedni. Igen. És most már mivel a technológia, ami lehetőséget arra, hogy ne is kelljen, ezért akkor belekapaszkodunk. Szerintem ez nem egy jó irány, és, Hát nem. és én mondjuk arra hajlandó lennék, hogy a Dave Filoninak lesz majd a filmje, ami elvileg majd itt a trónos, mandalóris dolgokat majd így egybe lezárja, vagy nem tudom. Ez lesz a nagy esemény. A bosszúállók, a Star Wars bosszúállók. Ha abba kiderül, hogy egy cameónál több mértékben ez lesz, hogy Harrison Ford fiatalítva, Mark Hamill fiatalítva, és Carrie Fisher, aki már elhunyt 10 éve, bele lesz valahogy erőszakolva, én nem fogom megnézni azt a filmet. Legalábbis moziba semmiképp. Ha a Disney Plus-ért már úgyis fizetek, akkor ott majd lehet, de tehát ez én majd ott. Ja, persze. Igen. Jó, oké, és akkor, hogyha már Star Wars megemlítetted, igen, ez akkor így volt az átkötés. Nagyon seamless átkötés. Ebből a témából amúgy szerintem egy kicsit pozitívabban ki tudjuk hozni a Skeleton Crew-t, mert hogyha csak a megvalósításról, először beszéljünk a megvalósításról akkor. És ha érdekelt titeket, még nem láttátok, akkor most szeretnénk mondani, hogy spoileresen fogunk róla beszélni, mert az előző adásban már felvezettük, spoilermentesen, annál többet igazából nem lehet, vagy nem tudnánk róla elmondani, de azért egy picit beszéljük már ki a dolgokat. Igen. Szóval szerintem a Skeleton Crew-nak kifejezetten jól állt, hogy nem tudom, hogy mennyit vettek fel volume-ba, de ugye, hogyha ezt... Elég sokat. Igen, de hogyha ezt már volume-mal vették, akkor erre már ténylegesen kitalálták, hogy kell a nagy teret használni volume-ra, mert főleg amikor a kikötőben voltak, az például az ilyen wide shotok nagyon jól néztek ki, az űr jelenetek és az összes ilyen űrharc, az is jól nézett ki. Sőt, nekem még amúgy ilyen mini csillagromboló bejön a bolygóra típusú dolog, amikor az utolsó részben a kalózok a bolygóra mennek, és akkor felülről látjuk, hogy a nagy hajó ott lebeg a város felett, meg minden. Szerintem azok tök jól néztek ki, és akkor ezek a digitális elemek, és emellett viszont kifejezetten jól állt, hogy praktikusan megcsinálták a jelmezeket. Yep. Tehát nem az, hogy... nem csak a jelmezeket, kellékeket, mind. A kellékeket is, igen. Tehát, hogy nem tudom, a
Farkas, Romulus, Radius, Maximus, Ja, nem igen. tudom, hogy hívják, de valami ilyesmine volt, vagy Cruácius, mindegy, most baromságokat mondok, nem baj, a farkasember. A farkas, igen. Igen, a farkasember, esküszöm, nem zavart, hogy fizikailag nem tudtak neki a tátogáson kívül másfajta szájkoncepciókat és formákat neki adni. Hát de ott van Neil is, a kék elefánt, akinek konkrétan nincs szája. Tök jól megcsinálták. Mert Tehát, nem- hogy nem van egy tudják mozgatni. ormány előtte, nem lehet mozgatni, egy picit így, nem tudom, itt mozgott ott valami, de elfogadtad. Ez egy elefánt, ez egy űrlény. Ez kész. Ennyi. Kész. És emellett amúgy meg tök jól néztek ki, tehát hogy nem volt meg az mi az a disconnect a többi jelenlévő karaktertől, még akkor is, hogyha valami nem tudom, hogy milyen űrlény volt, mert minden praktikusan meg volt csinálva. És amúgy ez az emberi szemnek, és ezt már nem tudom, hogy hányszor én ugye a Corridor Crew-t szeretem kifejezetten YouTube-on, akiknek hetente van egy ilyen CGI reaction videójuk, amiket kiszoktak tenni, ők mondják nagyon sokszor, hogy és ez biztos, hogy általánosságban igaz, hogy a legbonyolultabb animáció az emberi arc. Mert bármi egy picit máshogy van megcsinálva, mert ugye minden, amit animációként csinálnak meg, ott minden tudatosan tesznek bele. Viszont nekünk, mint embereknek annyiszor nézünk egymás arcára, annyiszor látunk emberi arcokat, arckifejezéseket, hogy a legkisebb változás is, ami nem természetes, azt így kiszúrjuk, és onnantól kezdve ha tudatosan akarod definiálni, akkor nagyon sokáig tart, amíg ezt egyáltalán kitalálod, hogy miért néz ki furán, és egy idő után a CGI animátorok is olyan határidőkkel dolgoznak, hogy hát best I can do, és akkor nagyjából egy ilyen nem lesz soha olyan, mint hogyha valóságosan felvennéd, de nagyjából közelít hozzá. És főleg az ilyeneknél, amikor ilyen Star Warsról beszélünk, hogy űrlények vannak, még az űrlényeknél ugye akkor így el lehet mismásolni. Már most... De egyébként ezt hozzá nem szokták, tehát. De igen, de amúgy nem szokták. A prequels óta Igen. tartják magukat ahhoz, hogy Igen. maszkok, meg ilyen creature shop dolgokat használnak, úgyhogy legalább. Igen. És az kifejezetten jól néz ki. Tehát, hogy jól áll neki. Úgyhogy a designról amúgy ennyi, viszont ennyitott kérdés. Jude Law-nak a karaktere. És a karakter íve. Ja, a legidiótább neve van a világon. Igen, az Jude. Jod Nanavud, vagy valami ilyesmi. Igen. Fura neve. Mindegy, lényegtelen. Neki a karakter íve, az mennyire tetszett? Hát vitatható, hogy mekkora karakteríve volt, szerintem. Ami volt. Nem tudom, mi volt. Hát, nem vagyok meggyőződve arról, hogy volt karakteríve. Akkor másképpen fogalmazok, akkor de a karaktere... Az ő karakterenek a sztoria mennyire tetszett? Nekem tetszett a sztori, szerintem van benne potenciál. Most az megint az élet nagy tragédiája lesz, hogy jó eséllyel ezt a karaktert is most már csak képregényekben, meg ilyesmiben fogjuk látni. Vagyis így az első adatok alapján nem valószínű, hogy lesz. Nem tudom, hogy terveztek-e, de ha terveztek, akkor nem hiszem, hogy lesz folytatása. De amúgy nem vagyok róla meggyőződve, hogy lesz, vagy akartak folytatást. A karakter nyilván felbukkanhat ettől függetlenül. Nekem tetszett, és azért tetszett, mert az utolsó pár részig amúgy végig úgy voltál vele, hogy legalábbis én úgy voltam vele, hogy ez a tipikus karakter, aki odaverődik a gyerekek mellé, és amúgy egy rohadék, de megvan benne ez a zsivány, de a jó szívű zsivány. És még akkor lehet jó is. Igen, és hogy a gyerekek meggyőzik arról, hogy jó, most nyilván a fináléban, a leges legvégén vannak arra utaló jelek, hogy ez amúgy valóban így volt,
Nem 100%-ban de, gonosz. tehát, hogy nem, igen, nem veleig gonosz, de amennyire engedték, hogy gonosz legyen, az engem meglepett. És például, Így van. és én ennek örülök. Tehát ez egy friss sztori volt, mert gyakorlatilag amiről beszélünk, az az, hogy ő volt a sztorinak a gonosza. Így van. És nagyon sokszor volt olyan, hogy azt gondoltad, hogy még igazából a sorozat elején az első részeknél, hogy akkor ő ténylegesen segíteni akar. Nyilván van egy kis hátsó szándék, de utána az úgy nőtt. Tehát, hogy az elején annyi volt, hogy oké, csak ő akarja megkaparintani, onnantól már meg, hogy egész csapatszállítóval, meg Kalusz 6 testtel érkezik, és akkor akkor mindenkit igazából először egy kicsit lelövöldözünk, utána meg ti lesztek a rabszolgáim körülbelül, az azért úgy etikusan is van a kettő között távolság. Ja. És amúgy meglepően jó Én volt. vártam, hogy mikor lesz az az önzetlen pillanat, hogy most akkor segít, és akkor a végén kap egy csomó pénzt, és akkor boldog, de valójában az volt a legnagyobb sikere, hogy a gyerekekkel tudott kapcsolódni, vagy a gyerekekkel tudott kapcsolódni, meg ilyen kis családja lett. Tehát ezt vártam végig, hogy ez lesz. És hogyha jól van kivitelezve, akkor engem amúgy az se zavart volna. De hogy nem ez volt végül a sztori, és én végig azt hittem, hogy ez lesz, azt szerintem a sorozatnak a sikere. Igen, ez így frissebb volt konkrétan. Igen. Tehát mert nem az volt a lényeg, hogy szerintem ezt amúgy azért is csinálták, és azért csinálták jól, retrospektíven, mert hogyha neki van egy ilyen megváltásos ilyen redemption sztoria nagyjából, végére tesznek valami ilyesmit, akkor magukról, a gyerekekről és erről az egész ilyen a hozzájuk kötődő kalandról veszi le a figyelmet. És a Rivalda fényt. Igen. Mert így igazából, ha visszagondolva, az ő karaktere relatíve konszisztens volt, csak nem tudtuk a motivációit, igen, meg igen, az, hogy mennyire akarja ezt az egészet. Ergo a 4 gyereknek a sztoria, a fő sztori, és ők a főszereplők, attól függetlenül, hogy van egy Jude Law, aki mint nagy név, az viszi. Igen. És ez ebben a formációban tök jó, friss, új gondolat, tetszett. Függetlenül úgy, hogy tehát így is láttad, mert nyilván nem, tehát gyerekeket nem lőtt le, meg látszott is, hogy aktívan nem bántja őket, meg a végén... Hát azért úgy aktívan nem bántja hát őket, jó, de jó azért... volt, amikor de már amikor megvan amikor már úgy érezted, hogy az utolsó előtti részben, vagy nem tudom, amikor ott len vannak, és amikor átveszi a kapitány Igen. címet. Igen. És akkor a csajt így elkapja, majd kihívja párbajra, de könyörög neki, hogy adja fel, mert nem akarja bántani. Függetlenül attól, hogy viszont így főleg utólag azt mondod, hogy lehet, hogy bántotta volna, hogyha tényleg muszáj, és ezen múlik minden, de nem akarta. És a fináléban is láttad, hogy nyilván ott van a pisztoly, de nem lőtt volna rájuk, és nem is tette. És ugye nyilván a végén is voltak ilyen színészi nem is színészi döntések, de hogy színészi játékban arra utaló jelek, hogy azért örül, hogy a srácok rendben vannak, de nem tudom, ez lehet, hogy többszöri nézést igényelne. Ami még tetszett, hogy nyilván, amit a végénre kifuttattak például a csajnál, most még a nevek, Neilnek a neve megvan. Várjál, melyik csaj? A fő, a banda vezér kis csaj. Igen. Ugye neki, amikor mondja az anyjának, hogy igen, a galaxis veszélyes, meg stb., de hogy mindenhol vannak jó emberek. Igen, ugye nagyjából ez a fő üzenete ennek a sorozatnak, amit rá lehet vetíteni ugye a mi kis világunkra is. És amikor ott végig gondolod, most nem emlékszem, hogy nem volt flashback. Nem. Tehát még nem is tolták túl, hogy vannak jó emberek, és akkor megmutatták. Ugye? Nem volt flashback, ott nem volt flashback, ott csak tényleg az volt, és akkor végig gondoltad, és minden részem, minden bolygón, tényleg Blue Sky-on láttam screenshotolva
Igen, azért valamiért azt hittem, hogy volt flashback, de szerencsére nem volt. Örülök, hogy nem volt. Hogyha visszagondolsz a sztorira, meg minden helyen, ahol jártak, akkor találkoztak valakivel, aki borzalmas körülmények között volt, de segíteni akart neki. És egészen a végéig nem állt össze ez úgy igazából, amíg a csaj ki nem mondta, hogy ez a fő üzenet, ez a sorozatnak az egyik fő üzenete, és akkor utólag azt mondod, hogy akkor ez így tök jó. Tehát, hogy nem azt mondod, Ez hogy... így kaland üzenet. Igen, nem az, hogy az első bolygón, aki segített neki, már azonnal azt mondtad, hogy jó, akkor ez lesz a lényeg. Nem tudtad, hogy ez lesz a lényeg. Igen. Össze se állt, hogy így tényleg mindenhol találkoztak legalább egy normális személlyel. Én most így jelenleg a fejemben van egy pár rész, ami kimaradt, úgyhogy amúgy kíváncsi vagyok majd. Erre majd rákeresek. Biztos, hogy több helyen nem úgy le vannak screenshotolva, és akkor így már meg lesz a sztoriban. Hát van rögtön az elején a nőci, akivel te is bizalmatlan vagy, mint a néző, de amikor a kalózoknak a leges-legelső helyszín, ahová eljutnak a kalózoknak az a bolygója, vagy nem is tudom, mi volt, űrállomás, vagy nem tudom, mi volt. Hát az egy ilyen űrkikötő. Igen, mert kikötő volt, és akkor ott volt az a nőci, aki kérdezett, hogy gyerekek, mit csináltak itt, és akkor még nyilván az első, vagy második rész volt, és én is azt hittem, hogy biztos átveri majd őket, vagy valami, de nem, csak segíteni akart nekik. Ott van ugye a bagoly, igen. A kis csaj, akivel Neil flörtöl. Igen. Aki szintén borzalmas körülmények között él egyébként, de nyitott volt. A fürdőben az a nagy... A nagy csápos. Nagy csápos, és nagyjából ennyi a helyszín. Amúgy igen. Ha belegondolsz, én azt hiszem. És meg tetszett ugye az a perspektíva, hogy nyilván, mivel Jude Law-nak a karakterével vannak, akkor az X-szárnyúak ők mivel azonosítják, ami fenyegetésként azonosították, és hogy ez hogy fordul meg. Most nekem ez is, ilyen apróságok is tetszettek, ami tényleg nem egy hatalmas dolog, de perspektíva. Hogy ők, akik el vannak zárva ettől a galaxistól, nekik nem alapvető, hogy az X-szárnyú hogy az X-szárnyúak a jó oldalon állnak, vagy stb. Hanem ezt ki kellett így tapasztalni. Igen. Plusz, itt azért szeretnék még az X-szárnyúakat, teljes mértékben egyetértek, az X-szárnyúakról jut eszembe, hogy ami a Rebelsben benne volt, a B-szárnyús, ilyen összpontosítjuk a lézert, és akkor így lőjük. Annyira jó volt. Ez nagyon... Nekem is tetszett. Az egy nagyon olyan fun Star Wars, ilyen deep fan, egy ilyen omázs volt igazából Dave Filoninak. Igazából nem, mert a Jedi visszatérben van B-wing. Nem az, hogy B-wing, hanem maga a három lézeres. Abba is ugyanúgy van. Szerintem igen. Tehát ez már onnan jött a Rebelsből. Tehát már a Rebels már eleve annak adott egy backstoryt, ami egy ilyen kis gyors villanás volt egy eredetiben. Hát én a Rebels-höz kötöttem bele, most így az időrendben. Szerintem ez ilyen szempontból mindegy, hogy mihez kötöd, mert valid. Igen, de valid volt, jól nézett ki. Ja. Úgyhogy körülbelül ennyi. De igen, amúgy ezzel egyetértek. Tehát összességében én nem vártam nagyon sokat a sorozattól, annyi, hogy legyen egy kicsit új, és ha nem is volt annyira... Most nyilván amúgy nem fair, és nem egy az egybeni összehasonlítás, de hogyha aközül kellene választanom, hogy mondjuk egy Boba Fett-es sorozatot, amiben túl sok fantázia nincs, meg félig már egy másik karakternek a sorozata, vagy mondjuk inkább egy ilyen új sorozat, vagy mondjuk az Andor, ami mondjuk stílusában teljes mértékben más, mint a Star Wars. Én ebből sokkal többet el tudnék képzelni, a személyes preferenciám az ez lenne, hogy így
induljunk már erre valami másik irányba, mert mindig ugyanazt csinálni, mindig ugyanarra felépíteni, mindig nosztalgia faktorra építeni, egy idő után kifúj. És Ja. kell valami olyan új, ami a régi Star Wars rajongóknak is megfelelő, és ami mondjuk az új generációnak is lehet valami kapaszkodó Hát pont. meg van egy ekkora franchise-od, ami ilyen-olyan médiumon már olyan szinten ki van bővítve, hogy annyiféle sztorit el tudsz mesélni, van hely mindenkinek. Tehát el lehet mesélni ezeket a... Igen, emlékszel erre, és emlékszel, hogy milyen jó volt a 70-es, 80-as években Star Wars nézni? Na, itt van ugyanaz. És lehet újakat is mesélni. Most amúgy lehet mondani, hogy végül is ezt is csinálja a Star Wars, mert hagyott ismert dolgokat, mert például a Bad Batch az nyilván most egy sokkal közelmúltabb, de alapvetően múltra építő sorozat, Igen. ami ugye a Clone Wars. A Clone Warsnek a hagyatéka. Igen. Az Andor, függetlenül attól, hogy igen, stílusában teljesen nem Star Wars-os, hanem inkább egy komoly dráma. Igen. Mivel abban az érában játszódik, meg kinézet, meg ilyesmi, azért így is nagyon ismerős még sokaknak. Talán ezért is nagyon sikeres, meg nyilván a felnőttebb témák, meg motivumok miatt. De viszont ott van egy akolitus, ami legalább kísérletezett valami újjal, meg itt van a Skeleton Crew, ami szintén kísérletezett. A probléma az, hogy például ez a kettő, ez speciál most ugye a legkevésbé népszerűbb Star Wars dolog, de egyrészt nem kell mindennek szerintem. Tehát a Star Wars filmeknél is azt kéne elengedni, vagyis hát a filmeknél lehet, hogy nem, mert azt meg lehet hagyni ilyen event dolgoknak, de csak úgy a Star Wars termékeknél ezt kéne elengedni, hogy nem kell mindennek giga mega sikernek lennie. Tehát ez igaz arra is, hogy milyen sztorit mesélnek el, és igaz arra is, hogy mennyire sikeres. Hogy... Hát csak az más, amikor ugye ehhez vagy mint stúdió is hozzászokva erre, ezzel az, még hogyha nem is kimondott elvárás, de félig meddig szerintem amúgy ilyen kimondatlan elvárásként is, aki bármilyen szinten ezekbe a projektekbe belemegy, az nagyjából ilyen elvárásokkal megy bele. Mondjuk saját magával. Teszem hozzá, hogyha a Skeleton Crew-val valami olyan irreális streaming rekord elvárás volt, akkor idióta, aki ezt kitalálta. Tehát én eleve azt gondolom, hogy azt a Lucasfilmnél tudták, hogy nem ez lesz a legnagyobb hit show. Persze. Függetlenül attól, hogy alapvetően a kritikai értékelése az jó. De ez eleve egy kisebb sztori volt, nyilván ugye a gyerekek miatt a fókusz, meg a stílusa is enyhébb volt. Úgyhogy én szerintem ez eleve nem lehetett elvárás ezzel a sorozattal kapcsolatban, hogy igazán nagy számokat hozzon. De minden esetre jó, hogy megpróbáltak valami újat, és nekem az is tetszett, hogy egy kicsit ilyen kis visszafogottabb sztorit meséltek. Kompaktabb volt ez az egész történet, hogy igen. Nem kell mindennek galaktikus ilyen következményei, hogy legyenek. Tehát nem kell ilyen nagy, hatalmas sztorit elmesélni mindig. Egy ilyen kicsi is elég. Igen. Az egyetlen negatívum, az gyorsan megemlítem, nekem a vége azért kicsit olyan volt, hogy ez csak így vége lett. Ja. És nem az a bajom, hogy nincs minden szál elvarva, vagy bármi ilyesmi, mert legyen open-ended, teljesen mindegy, legyen nyitva az ajtó a jövőben, de konkrétan csak vége lett. A sztorin, egyszer csak így boom. Semmilyen ilyen extra kép, hogy akkor mindenki boldogan él, vagy semmi. Amit az evokok táncolnak. Akár igen, az evokok táncolnak, vagy még Neil még egyszer ott van a kis fürdőkádjában, aztán néz felfelé. Egyszerűen csak vége lett. Ja. Nekem az egy kicsit hirtelen. Ezt mondjuk el tudom fogadni. Nekem speciál nem volt vele bajom. De az fix, hogy ezt is újra fogom egyben így nézni.
Szerintem jót tett itt is a heti. Ez megint egy olyan sorozat volt, ahol tök jó volt ezt így hetente nézni. Kíváncsi vagyok, hogy egyben mi lesz most, majd készülök egy ilyen Star Wars sor is. Az Endor, az Ahsoka, meg a Skeleton Crew-t egyben, mármint, hogy nem úgy egyben, hogy mind a hármat egymás után, hanem magát ezeket az évadokat egyben megnézni. Ja. Mert ezeket mind hetente követtem, és azóta nem láttam. Ja. Úgyhogy jó volt. Jó, szerintem meg. És ne tántorítson el senkit, ha kicsit fiatalabb közönségnek célzottság, mert szerintem szórakoztató. Igen, szerintem is. És hogyha valaki azt hiszi, az Endor nagyon jó. A legjobb minőségi Star Wars valami, ami kijött. De ha valaki azt hiszi, hogy az Endor a Star Wars, akkor nagyon vakvágányon van. Tehát, ezt már mondtam a legutóbb is, mikor beszéltünk. Hogy a Star Wars DNS-e, meg eszenciája, ahogy Lucas elképzelte, az inkább hasonlít a Skeleton Crew-ra. Most mondhatod, hogy ez nem tetszik, de attól még szerintem ez közelebb áll. Hát 10 éveseknek való. Hát igen, de mindenkinek családi. Igen. Családi, igen. Családi, de a fő leckék nyilván igen. Azok ilyen mindenki által igen. Univerzálisan érthetőek, úgyhogy gyerek is értse, úgy is viszont, hogy plusz információ és plusz tapasztalattal a felnőtt is tudjon hozzá kötődni, igen. Vagy tudjon vele azonosulni. Ja. Jó. Akkor szerintem lépjünk rá hát nem is tudom, hogy fő téma, de igazából ez az, amiről még nem beszéltünk, de szerintem mind a kettőnknek egy egészen nagy meglepetést okozó önéletrajz motivált és inspirált nem is önéletrajz, életút motivált és inspirált film, ami ugye Robbie Williamsnek a elbaszott élete. Ja. És ez ugye a Batman, vagy Batman, ami Batman. Ugye úgy van megvalósítva, hogy Robbie Williamsnek a karaktere igazából ő csak beszél, és valamint így szinkronizál, viszont az ő karaktere alapvetően egy animált majom, mint hogyha a majmok bolygójáról jött volna a rebootolt majmok bolygójás sorozatból. Az Andy Serkis. Igen, az Andy Serkis által játszott majmok bolygójás stílusba körülbelül. Oké, első kérdés. Ez a fajta koncepció, ez neked mennyire tetszett film kontextusába? Ha egy CGI majom volt. Igen. Benne. Most nehéz megmondani, mert őszintén szólva mondja, engem ez érdekelne ilyen kérdőív szintjén, csak így az emberektől, hogy igazából inkább pozitív, vagy inkább negatív hatása volt amúgy ennek a filmnek a box office-ára például, nem mint hogyha annak kéne számítania, hogy ez van, mert én például tudom, csak vegyük nagyon alap példát, édesanyám szerette mindig is Robbie Williams-t, így a zenéjét, és tudom, hogy élvezni ezt a filmet, de ő azt mondta, hogy ez a CGI majom, ez neki sok. Igen. Nyilván nem racionális dolog, egyszerűen nem lehet ezt így kibeszélni belőle. Aha. Lehet, hogy egyszer streamingen megnézni, de hogy az őt például eltántorította, és akkor itt jön be, hogy akkor például, hogyha ezt rávetítjük, ez nem egy nagy minta, tehát senki ne értse félre, de vegyük úgy, hogy még azért vannak egy páran, akik így gondolkodnak. Ilyenről amúgy én is hallottam, hogy ilyen életrajzi ihletésű film, és semmi értelme nincs. Tehát, hogy az emberek jobban befogadják mondjuk azt, amikor castolsz konkrétan egy színészt. Igen. Tehát mondjuk annyi ilyen életrajzi film volt már a Elvis-től kezdve, Elton John, Freddie Mercury, igen, az összeshez valaki castolva van, és szerintem az emberek ahhoz vannak hozzászokva.
Hát hogyha... meg csak tehát fura, tehát még Meg mindig fura, van. Nyilván, igen. persze, édesanyám az megint egy másik, egy kicsit korábbi generáció, tehát lehet, hogy neki csak simán ebből fakad. Teljesen mindegy. A mi generációnkból is hallottam ilyen visszajelzést, tehát hogy ez Tehát az is benne tök van, hogy rossz. mert mi pont ezért mentünk el többek között, mert Robbie Williams egy CGI majom, what the fuck? Tök jó. És akkor menjünk el, nézzük meg. De nagyon sokan nem így vannak ezzel, hanem hogy Robbie Williams egy CGI majom, mi? Akkor ez engem nem érdekel. Ja. És tehát az embereknek az a mennyiség, amit elidegenített ezzel a film, az vajon hogyan viszonyul ahhoz, hogy mennyi értelme volt annak, hogy ő egy CGI majom. Oké. Mert így a film végén, vagy utólag, ez egy jó gimmick. Nekem. Tehát nekem ez Ezt tetszik. akartam Nekem ez kérdezni, tetszett, hogy elmentünk megnézni ezért, és szerintem amúgy az érzelmi részben számomra nem vett le. Tehát amikor olyan volt, az érzelmeket ugyanúgy átközvetítette, ahogy kellett. Nekem nem vett ki, viszont alapvetően nem is tett hozzá a sztorihoz, hogy egy CGI majom. Most van egy nagyon felszínes metafora ezáltal, hogy ő egy majom, ami nyilván nem tudjuk, hogy mi volt a kreatív folyamat. Én interjúban láttam, hogy gyakorlatilag csak megkérdezték tőle, hogy mi a spirit animal, és akkor mondott valamit, és mondták, hogy azt nem tudjuk CGI-ban rendesen megcsinálni. És akkor így kihozták, hogy legyen majom. Tehát, hogy igazából nem volt nagy mély gondolkodás ebben, hanem ez gyakorlatilag csak egy gimmick, amivel ki akartak tűnni a többi közül. Nyilván lehet egy ilyen felszínes metaforája is, hogy nyilván a majom, aki játsza magát meg úgy veszi az életet, hogy nem komolyan, tehát igen, nem veszik komolyan, majomkodik. Tehát ennek a majmot egyébként is egy csomó ilyennel azonosítják, és ezt így rá lehet húzni a filmre, de ez meg annyira egyértelmű dolog, hogy én nem gondolom, hogy ez akkora értéket ad a filmhez. Nem. Úgyhogy számomra, nekem személy szerint ez egy gimmick marad. Ez csak egy ilyen extra, amivel el akarták adni magukat marketing szempontból. Személy szerint nem zavar. Személy szerint azt gondolom, hogy nem rontott a filmem, csak azt is gondolom, hogy nem adott hozzá. Aha. Hát már nem tudom, mi volt az eredeti kérdés. Ez volt. Na, szuper. Ez konkrétan. Most nyilván itt a nagy közönség számokat és azt a visszajelzést, hogy most ezt hogy fogadják, ezt nyilván nem fogjuk tudni kitalálni, viszont az, hogy neked személy szerint mennyire tetszett ez a megvalósítás, akkor nem adott hozzá igazából, és igazából közömbös akkor nagyjából. Hát nem, így lett. Ja, tehát maga az, hogy ő egy majom a filmben, az igen, az számomra közömbös. Aha, ja. Azt szerintem alapvetően el lehet könyvelni sikerként, hogy nem rontott. Aha, amúgy igen. Te. Aha. Jó, oké. Az én személyes véleményem az, hogy nekem az érzelmi részét és magát a filmnek a mondani valóját egy kicsit könnyebben emészhetővé tette, hogy majom. És az, hogy például nála, és akkor visszakanyarodunk az előző témához minimálisan, hogy mondjuk a gyerekkorára, a tinikorára, a 20-as éveire nem de-age-elték. Én ezt kifejezetten pártoltam. Tehát ugye itt ennél az önéletrajzi ihletésű filmnél az is benne van, hogy ő még azért nem öreg. Tehát, hogy se nem halt meg, tudtam ma. Nem. Főleg miután rehabilitálták, de hogy nyilván vannak olyan aspektusai a filmnek, főleg a családdal, a családi érzelmi hátteret el tudom képzelni, hogy van, akit kivesz ebből az átélésből, hogy az ott egy majom, és akkor ott van mellette egy normális ember, de és akkor ez az apját, meg az anyját kellene alakítania, meg a nagymamáját, és akkor miért? Nekem sokkal jobban átjött.
meg ez maga az üzenet, azzal, hogy nem őt, mint színészt kellett néznem, hogy konkrétan, vagy hogyha konkrétan castingolták volna valamelyik színészre, akkor az ő színészi játékát néztem volna. Mert így egy picit így a saját személyét így kiveszed az egyenletből. Mármint úgy, hogy nem mint az ő arca van ott, hogy akkor most vele adod el a sztorit, hanem az ő élettörténete a sztori, és csak egy majmot oda beteszel. Hogyha konkrétan ennyi volt a logika mögötte, hogy akkor csak valamit tegyünk be, én azt is elfogadom, én azt is el tudom képzelni, hogy ő simán nem akart belemenni, mármint, hogy ő személyesen nem akart benne szerepelni. Amikor énekesek nulla színészi karrierrel, vagy akár, nem tudom, profi sportolók elkezdenek színészkedni, igen. Ha tudják, hogy nem tudnak, akkor nem kell erőltetni. Mindegyik opcióra szerintem ez egy tök jó megoldás, és még amúgy művészileg is el lehet adni. És ilyen tekintetben szerintem egy tök jó választás volt. Tehát nekem úgy mondom, hogy kontextusában, a film kontextusában nekem például egy plusz volt. És most a majom koncepciótól és a majom mint szimbólumtól leszámítva, tehát nekem bármilyen állat lehetett volna. Tehát, hogyha akármilyen ilyen spirit animal van éppen Robbie Williamsnek, hogyha az borz, vagy nem tudom, egy struc, én azzal is el tudtam volna képzelni. Tehát, hogy nem szoros, sokkal viccesebb lett volna bizonyos jelenetek. Ahogy ironikus módon szerintem oroszlánt mondott először. Igen? Igen. De mindegy, tehát, hogy érted a lényeget. Értem. Úgyhogy szerintem az én szempontomból és személyes véleményem az, hogy ennek a filmnek jól állt. Hogy nem ő volt. Nem ő volt benne, mert így ténylegesen nekem legalábbis segített a sztorira fókuszálni, és nem arra, hogy ő van ott. Nem, ez egy jogos felvetés. Én erre így nem gondoltam, de ebbe valóban látok értéket. Illetve egyébként ez most csak lehet egy személyes dolog nekik, hogy ha neki magának nem is, de lehet, hogy mondjuk a családjának, vagy hasonlóknak mondjuk könnyebb így megnézni ezt a dolgot. Egyébként. Ez nyilván ez a nagy tömeg eladás promóció szempontjából kevésbé fontos egy stúdiónak, de mondjuk neki akár lehet, hogyha majd a gyerek egyszer megnézi ezt a filmet, akkor annak a gyereknek könnyebb lesz ezt bedolgozni. Igen, szerintem vagy akár a családjának, a szüleinek, nem tudom, hogy élnek-e. Élnek még a film. Nem tudom. A film végén még éltek, úgyhogy hát, ha még reméljük, hogy még most is élnek. Lehet, hogy nekik ez így könnyen. Igen, és ugye ez lett volna a második, amit még akartam mondani, és nekem is ugyanez jutott eszembe, hogy ugye pont azért, mert ő még nem annyira öreg, és még valószínűleg az összes filmbe szereplő fő személy az igazából él, így sokkal egyszerűbb elmondani a sztorit. Tehát, hogy aki már ilyen memoár típusú önéletrajzi film főszerepe, lője, tehát mondjuk egy Freddie Mercury. Nyilván ő már nem él, tehát hogy most ott a színész igazából csak ilyen omásból csinálja a dolgokat. De van annak szerintem egy hozzáadott értéke, hogyha csinálunk egy ilyen típusú filmet, ha megvan hozzá, hogy milyen életút alapján csináljuk magát a filmet, hogy konkrétan ki a főszereplő, és hogyha ő azt mondja, hogy ő személyesen nem akar senkit se beletenni, akkor ez egy tök jó megoldás. Ez van annyira elvont és művészi, hogy én ezt még tudom értékelni. Úgyhogy. És maga amúgy a megvalósítás, az szerintem kifejezetten jó volt. Abszolút. Tehát a felvezetés, voltak benne, látszott, hogy ténylegesen voltak benne hozzáértő és filmes szakemberek. Tehát a rendezés,
Táncos koreográfiák. Tök jól néztek ki. Tehát, nagyon jó volt. Igen, tehát mint egy ilyen standard, nem is, dehogy is standard, hanem egy jó, jól megalkotott musical és koreográfia volt benne. Tehát, hogy itt biztos, hogy nem fukarkodtak azzal, hogy a szakmába ténylegesen, filmes szakmába ténylegesen jártas embereket alkalmazzanak. Attól függetlenül, hogy mondjuk Robbie Williams felhívták, hogy akkor most így milyen volt az életed, ő meg leírta, hogy mekkora fasságokat csinált, és akkor... És ahhoz képest kevés került a filmbe. Igen, tehát a konkrétumok közül, tehát biztos vagyok benne, hogy ennél sokkal több volt, és nagyon sok minden volt, amit azt mondták neki, hogy ezt nem teszünk bele. Csak amiket így mesélget így interjúkban így az elmúlt években, csak abból, tehát nagyon sokféle filmet ki lehetett volna ebből Igen. hozni. Tehát lehetett volna egy nagyon elvetemült, szerintem ahhoz képest visszafogott volt a sztori. Tehát mert hogy nyilván az ami történt vele, az olyan, amilyen. Sajnos szomorú, de mondhatjuk, hogy egy kicsit ilyen a megszokott sztori a droggal, meg mindennel itt a hírnév kapcsán. Fiatalon híres leszel, fejed beszáll, nem veszed komolyan, stb. Attól függetlenül jól lett ez is elmesélve, mert hogy a fókuszban igazából még nem ez állt, hanem ugye a családi kapocs, inkább az volt a történet lényege végső soron. És ebből a szempontból teljesült is a cím. Tehát a végén amúgy így megértetted, hogy mi lesz itt a megváltás, megbocsátás, igen, redemption, minden, hogy lesz ő jobb ember a végén. Igen, és mondjuk ahhoz képest érdekes, mert amilyen energiával kezdődik a film, szerintem azt azért nem tartja fenn. Végig, nem? Végig. És azért is mondom, hogy még ilyen szempontból is egy kicsit visszafogotta, nem csak az, hogy milyen sztorikat meséltek el, hanem mondjuk ilyenben is egy kicsit visszafogottabb a stílusa, mint mondjuk amit én vártam volna, csak így őt ismerve, és az ismerve az itt nyilván idézőjel, hogy mint információkkal mint közszereplő ismerve, igen. Igen. De nekem amúgy tetszett. Én azt mondanám, hogy pont azért, mert hogy a családra fókuszált, ott voltak olyan nem volt minden kapcsolat szerintem. Ám is ez nem is feltétlenül igaz. Egyformán fontosan volt kiemelve. Én mondjuk én lehet, hogy el tudtam volna egy néhány jelenetet ezekkel a családtagokkal képzelni. Ami megerősítette volna, hogy ezeket a kötődéseket, amik végül segítenek őt a legvégén összesítve ráébreszteni a hibáira. Lehet amúgy, hogy kellett volna egy kicsit talán... Nincs nagy hiányérzetem, csak mondom, hogy még lehet, hogy azt mondom, hogy el tudom fogadni. Meg a mamával, még lehet, hogy még egy beszélgetés jó lett volna. Aha. Az anyukájával fixen. Aha. Az apja az elég volt. Az ott szerintem jól ábrázolt az állomásokat. Igen. Meg talán annyi, hogy azon kívül, hogy a valós családi kapcsolatok egyébként zűrösek, és nem fekete-fehérek általában, amit ez a film alapvetően jól ábrázolt, de talán pont azon gondolkoztam el a film közben is, meg most is, hogy igazából az apjának nem volt nagyon ilyen olyan tulajdonság, ami azt mondanád, hogy megéri neki megbocsátani. Viszont azt is tudom, hogy a valóságban ezek a kapcsolatok annyira bonyolultak, meg annyira összetettek, meg nehéz elvonatkoztatni, hogy az apja, hogy simán el tudom képzelni a valóságban, mert sokkal diszfunkcionálisabb kapcsolatot is láttam már közelről, hogy simán megbocsátasz neki, mert az apád, és azért volt rád hatása, meg stb. Tehát ez nem negatívum, nem kritika, csak én, mint néző, talán nem kaptam az apjától annyi pozitívat, hogy azt mondjam, hogy
így a felszínen, hogy ezt így megértem, hogy ez a kapcsolat miért maradt meg. Aha. Ezt mondjuk Ha belegondolsz, értem. akkor el tudom képzelni, tehát ezzel nincs bajom, csak a film nem nyújt az apjából neked sem, tehát igazából semmi olyan dolgot nem nyújt szerintem, amire azt mondod, hogy Ami megbocsátást érdemlő. ami megbocsátást érdemel, igen. Aha. Ezzel alapvetően egyet tudok érteni. Magában a film kontextusában csak így, mint film, így én még nem is gondoltam rá. Tehát, hogy én már annyira így oda asszociáltam a saját tapasztalataimat, ismereteimet, mindent, hogy még azt is megmerem kockáztatni, hogy konkrétan amúgy ez volt a rendezői motiváció is, és a cél, hogy ez történt, ez a minta, de valahogy mégis vissza lehet oda térni, és egy kicsit így mindenki elgondolkoz, vagy el tud gondolkozni, hogy saját életében ezek a kapcsolatok hogy alakulnak, miket látott, milyen tapasztalatai vannak. Nekem ezzel így ebben a formában nem volt bajom. Úgyhogy mert igazából a saját dolgaimat képzeltem oda mellé. Úgyhogy, de igen, azzal egyetértek, amit el tudom fogadni, hogy ha csak valaki megnézi, mint filmen belül igazából nincs alátámasztva. Ez viszont amúgy kifejezetten nagyon ilyen filmes hozzáállás, tehát, hogy és például amúgy ez egy nagyon jó felvetés, hogy egy ilyen életmű, vagy életrajzi élmény alapján készült filmnél mennyire kell ezeket a filmeket csak úgy értékelni, mint filmek. Ergo, ami benne van, azt hozod, és mennyire kell mondjuk a plusz információkat, ami még magából a főszereplőnek a személyéből még jön a külvilágból, mondjuk ami a valóság. Szerintem úgy ez az egyik komplex része az ilyenfajta filmeknek, mert egy bizonyos formában, vagy bizonyos módon ugye a művész, előadó, híres embernek az életét próbálja meg úgymond egy az, hogy feldolgozni, kettő pedig, hogyha már elhunyt személyről van szó, akkor megemlékezni róla, stb. Ez viszont alapvetően egy normális kontextuson belül, tehát, hogy semmilyen ilyen negatív üzenettel, vagy stb. Általában. Az énekese ilyen memoárfilmek kapcsán kifejezetten. Viszont a nehézsége pedig az, hogy magában a filmben mennyit mondasz el, és mennyit hagysz interpretációra, hogy az emberek ezt az infót úgy is tudják az életéből, és akkor ezt csak így hozzáteszed. Valamennyit muszáj, mert most eleve általában kivételek is vannak, de most ebben az esetben, nem tudom, ez 30 évnyi sztori volt gyakorlatilag legalább. Amúgy igen, nagyjából. Amit 2 órában elmesélni, nyilván nem lehet minden, tehát állomásokat tudsz megmutatni. Igen. Most az, hogy itt egyes állomás, az mennyire volt teli találat, lehet, hogy az már megint egy szubjektív dolog, de alapvetően csak meg tudod mutatni a pontokat, de mivel bele kellett kontenzálni ezt az egész életet ebbe nem az egész életet, de az addigi pontig az életet 2 órába, nem tudsz minden folyamatot olyan mélységében megmutatni, hogy ez teljesen kielégítő legyen minden fronton, szerintem. Eleve nehéz. Igen. A megvalósítás, meg a sztori értékéből szerintem ez nem von le, én se vonok le. Nyilván mivel csak beszélgetünk a filmről, azt mondom, hogy lehet, hogy nekem ez kevés volt, lehet, persze, hogy az kevés volt, az jó volt, az nem annyira. Az nem azt jelenti, hogy
ezt úgy igazán felrónám a filmnek, mert itt megint az, hogy mennyit akarnál a képernyőn látni, és mennyit tudsz csak így hozzáképzelni. Nem könnyű egyébként az ilyen filmeket megcsinálni, vagy frissen tartani egyébként. Igen. Úgyhogy ilyen szempontból nem, meg nehéz. Tehát én nem tudom azt mondani, hogy hát így kell csinálni egy ilyen összefoglalót valakinek az életéről, mert azért tényleg nehéz. Itt is megvoltak az állomások. Nyilván megint személy szerint lehet, hogy tudtam volna még elvezni egy kicsit több kontextust arra, amikor észhez kap. Aha. Már látod, hogy egyre jobban bekattan, egyre többet nem tudom, szív, iszik, mindent szerezik. csinál, és akkor lemegy ugye a nagy koncert, és utána igazából magába száll. De ott hogy jut el arra a pontra, hogy megküzd szó szerint saját magával, az talán még valamennyi alapozást érdemelt volna nekem. De ez az én személyes ízlésem, hogy én oda még igényeltem volna valamit. Ettől függetlenül nem mondom, hogy rossz volt a sztori, tehát hogy ez nem arról szól, ez megint személyes preferencia. Persze. Fair. És aztán a maga az, hogy hogyan küzd meg magával, az megint tök jó volt. Igen. Egy nagyon szó szerinti értelmezés. Igen. Eléggé... Maga ez a megküzdéses része, ugye ez volt az egész történetnek a kombinációja. Szerintem ez sikeresen megugrotta. Nem. Úgyhogy nekem tetszett. Igen. És amit még fontos kiemelni, amit mondtál, hogy koreográfia tök jó. A számválasztásoknál, amit még beszéltünk is a film után, Tényleg. hogy nagyon jól illeszkedik szerintem az összes szám. Én nem ismertem személy szerint mindet, mert nem voltam soha de a nagyon híres számait ismerem, és azokat szeretem is, de közel sem mondanám, hogy az összeset. Még azokat is élveztem, amiket nem ismerek annyira, jól illeszkedtek. Azon el lehet megint egyszer érdekelne, hogy mi az, amit effektíve azért raktak bele ebbe a filmben, és ahhoz a történéshez, mert tényleg az ihlette annó azt a számot. Igen, és tényleg. mi az, ami igazából végül is illik hozzá, de eredetileg amúgy semmi köze nincsen, hanem azért írta, mert éppen be volt tépve, aztán éppen jött valamilyen tök random máshol, de hogyha utólag megnézed, akkor amúgy tök jól illeszkedik. Tehát ez engem érdekelne, már csak azért is, mert ha van, nem tudom hány száma van, most mondok valamit, 200 száma, abból kiválasztani azt a 6-7, ott végül is felmerül egy ilyen kérdés az emberben. Tehát nem tartom teljesen idegennek. Egy-két olyan volt, aminél azt mondtam, hogy na vajon itt mi volt. A többinél szerintem nagyon jól illeszkedett. Igen, felmerült bennem is, közben is, és ugye most már emlékszem, hogy utólag is beszéltük. Én amúgy elhittem relatíve sokszor, hogy konkrétan azok az életesemények ihlették azt a számot, és akkor én is. Kontextusában teljesen jó. Ha viszont meg a másik oldalról a művészi szabadság ihlette, hogy azt gondolták, hogy ez a szám ide pont beillene ebben a sztoriban pont itt, azt is el tudom fogadni, mert amúgy... jól sikerült. Mert jól sikerült. Egyetértek, ez csak egy ilyen hangos gondolkodás. De igen, tehát hogyha nyilván egy énekesnek a karrierjéről beszélünk, tehát nyilván a zene az egy nagyon fontos, úgyhogy a koreográfia mellett igen, a számok is teljes mértékben benne vannak. Nekem tetszett a tetovált majom. Ja, igen. Konkrétan amúgy. Voltak ilyenek, pont azért majd egy kicseszett CGI majom, amit ugye senki nem címez meg a filmben, hogy amikor tudom, hogy valami fog történni, és hogy ez hogy fog kinézni egy CGI majommal,
Tehát nyilván, amiről beszéltünk, hogy most, hogy éppen felszív baláncsik kokaint, az eleve valahogy szürreális, amikor egy CGI majom csinálja, de pont ez az, ami segít néha bedolgozni, vagy elvonatkoztatni az egésztől. Másrészt, amikor tudod, hogy jön egy romantikus jelenet, akkor megint arra készülsz, hogy ezt nem akarom látni, és szerintem ezt ők is érezték, mert nem tolták túl. Igen. De azért volt benne talán ilyen puszi-puszi. De az volt az, hogy brace yourself, mert ez nagyon furán fog kinézni. Igen. De összességében amúgy nekem tetszett. Nekem is. Úgyhogy abszolút. Kifejezetten hozta. Sőt, még felül is múlta az elvárásaimat, mert tényleg nem nagy Robbie Williams fanokként mentünk bele, csak maga a koncepció tetszett. Hát, igen, most, hogyha valaki azt mondja, hogy még akár a film előtt egy héttel, hogy Robbie Williams életrajzi film, akkor mondom, hogy minek, meg miért, és igen, akkor ugye annyira nem fog meg. De sok másik sok van más, film. Igen, van egy csomó. Meg jön mindjárt a Bob Dylan, igen. Timothy Chalamet film, ami szintén mindenféle díjvárományos, úgyhogy biztos meg fogjuk nézni. De igen. Tehát van tucatjával, és ahhoz képest sikerült. Főleg megint úgy, hogy sajátos stílusban. Vannak most vannak nagy profilú musicalek pont itt. Ebbe az időintervallumba, ugye a Wikiddel együtt. Aha. Ami miatt nyilván nem is tudott úgy teljesíteni szerintem a pénztárakban, és nem is fog, de megéri. Tehát, hogy ez megint szerintem az lesz, hogy ez a film valószínű el fog ásódni valahol, de érdemes lesz megnézni, hogyha a moziból már nem is siettek el megnézni a streamingen mindenképpen. Igen. Érdemes. És ez megint nem az irritáló musical egyébként. Tehát nem minden szót énekelnek, sőt. Nem, csak a zenei betétek vannak. Azok a konkrét zenészámai. Igen, és azok pedig annyira jól illeszkednek a dolog. Tehát nem random kezd el énekelni, egy-kétszer van. Igen. Amikor van egy dialógus, és utána abból random átvált énekbe, amit sokan nem szeretnek, hanem itt azért többnyire szépen szét vannak tagolva, hogy ez lesz a zenei betét, és akkor tudod, és blablabla. Bla, bla. Igen. Ajánljuk. Ja. Szerintem ez lesz a fő üzenet. Akkor igazából egyetlen egy dolog maradt hátra, itt az epizód végére, hogy megnézzük, meghalljuk, hogy a filmkitalálós játéknak mi a megfejtése. Mert hogyha elmondod még egyszer, akkor elmondom nagyon gyorsan, hogy én melyik irányba kezdtem el gondolkodni. Jó. Akkor a feladvány még egyszer emlékeztetül. Egy alkohol problémákkal küzdő férfi újra lehetőséget kap arra, hogy repülőgépet vezessen. Lezuhan, valószínűleg több ezer ember halálát okozva, de a gyerekei még így is büszkék rá. És akkor még egyszer mondom, a lezuhan az inkább az, hogy így belerepül valamibe. Igen, szóval az első irány, ahol elindultam, valahol az ilyen Pearl Harboros irány volt a Ben Affleck-es történettel, hogy egy ilyen második világháborús, már ott relatíve sokszor repültek, vagy egy ilyen Top Gun-os irányba kezdtem el gondolkodni, de őszintén szerintem tudom a megoldást. Na, halljuk. Na már akkor most megint tényleg, ha valaki még gondolkozna, akkor most meg tudtok még állítani minket, de akkor ahogy elkezdesz tippelni, akkor már organikusan jön majd a válasz. Úgyhogy. Igen. Szóval az én válaszom szerintem a tini koromnak az egyik kedvenc filmje, a mindenhova amerikai zászlót kitűzős Függetlenség napja. Na, az egy tök jó tipp. Mm. És amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy nem, ez volt a megoldás.
De ez volt a megoldás, egyébként függetlenség napja volt. Hogy hívják, Randy Quaid, azt hiszem a színész. Hát ezt aki, meg nem mondtam volna. Aki... Igen. Fuck. Nem a főszereplője Nem. a filmnek, de egy fontos aspektusa. Fontos aspektus, fontos és azóta momentum. is sokszor láttam parodizálva azt a dolgot. Igen. Úgyhogy, ja. Megvan. Sikersztori. Igen, csodálatos F-18-asok. Nagyon jó film. Tényleg blockbuster. Úgyhogy a blockbuster vonal indított el azon az úton, hogy ez nem egy második világháborús film. Okay. Köszi, ez jó volt. Ez tetszett. Kicsit gondolkodni kellett. Na, de most nem volt akkora nagy hülyeség. Legalább a tippem. Nem, ez most jó volt. Szerintem azért eléggé quality ajánlások, és amúgy relatíve amúgy jó és minőségi sorozatról és filmről is beszéltünk mai nap, úgyhogy én elégedett vagyok vele. Én is. Mert mindig van, ami kimarad, de igen. Csak utólag fog eszembe jutni. Igen. Reméljük, hogy ti is élveztétek. Ha így van, akkor hallgassatok bele a korábbi adásokba. Star Wars iránt érdeklődnétek. Korábban csináltunk egy teljes mértékű Star Wars témájú adást, Scarif Beach. Nem is egyet. Nem is egyet, de olyan sokáig. Úgyhogy azok ilyen örökadások, hogyha a Star Wars irányban mozognátok, akkor nyugodtan keressétek vissza, és hallgassatok bele. Következőnek konkrétan amúgy nincs meg még, hogy miről fogunk beszélni, mert... valószínűleg rágyúrunk az Oscar filmekre. Ezért mondtam, hogy az irány az megvan, az, hogy pontosan milyen filmek lesznek, azt még nem tudjuk, de innentől kezdve az Oscarra fogunk rágyúrni, úgyhogy kis aranyfigurás stílusú, ihletésű adásaink lesznek, legalább a következő 1-2. Valószínű. Igen. Konkrétan. Minimum. Igen. Úgyhogy várunk titeket is februárba, tartsatok velünk következőnek is, és köszönjük, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Nézzetek Silót. Az is kimaradt például. Good stuff. Good stuff. Siló. Igen, Siló. Na, sziasztok!